ezek a meccsek meg mindig best of 3-at, ugye? Igen. Vagy Az most egész nem csoport. tudom. Ja, jó, és akkor a következő, tehát a top 8 lesz már B-olt, ugye? Igen. Ja, jó, Igen. rendben akkor. Ja, az majd 2 hét múlva vasárnap lesz a top 8, ahova ugye Cacos meg Freeman már bejutott. 2 hét? Ja igen, jövő héten pedig a másik 2 csoport lesz, ja. Így van. Rajtad van közben a kamera. Jó, rendben. Jó, felső sarokban narancssárga színekben a Mestertán Zergye Szesok Szem. Míg bal alsó sarokban a PX3 Terra játékosa Robbie G. Aki egy 0-ás előnyből játszik ezen a mapon. Na ezen Roach fog jönni Xesától. Mint biztos vagyok benne. Tehát, vagy esetleg amit nagyon sokan láttunk Jagger a selejtezőkön. Esetleg egy proxy hatch. Ugye nagyon nem működött, bár ugye még a Megabyte nyert. Hát érdekes lenne igazából. Amúgy viable start, csak tényleg jól kell csinálni. Elég nehéz jól csinálni, de lehet vele azért elérni dolgokat. Hát igen. Majd kiderül. De ami nem hiszem, hogy erre sor kerülne ezen a meccsen, szerintem tart annyira Robbie G-től Xesa, hogy ne ilyen kell próbálkozzon, mert tudja, hogy azért ezt elég könnyen megfogná Robbie G, hogyha nem csinálja tökéletesen. Igen, és szerintem most Link Speed-del is fog nyitni Xesha, kicsit tanul a hibájából. Elég greedy lenne megint skippelni azt. Igen, tehát igazából azzal elvesztette azt a mérkőzést. És eszmetlen jó volt Robbie G-nek a Reaper mikrója, azt is tegyük hozzá. Ugye mondjuk ő meg erről ismert játékos, hogy ügyesen mikrózik. Ezt megint megmutatta nekünk, illetve Xeshának, aki Hedge First-tel kezd. Míg Robbie nem vett cast. Valószínűleg hamarosan jönni fog tőle egy Command Center. Inbase. Xesha, full track, és én már várnám nagyon azt az extraktort. Hát igen, már kéne az extraktornak érkeznie, és lehet, hogy megint skippelni fogja az Admin Speed-et. Csak lehet, hogy most korábban fog egy kicsit rócsot hozni, mert szerintem az előző játékban azért az is gyésett. Igen. Vagy esetleg, mondjuk nem hiszem, hogy nem, azért fogja most skippelni az Admin Speed-et szerintem, mert ezen a mapon hátul nem tudnak felugrani a Reaperek. Tehát csak a lámpán tudnának közlekedni a naturálnál a Reaperek. Azt azért elég könnyen tudja holdolni ezeket. Ez a bonus scoutolni megy? Ja, megnézi, hogy van nekik. Igen, és valószínű, hogy Robbie G ezért, ha már itt a skipeknél tartunk, ezért skippelte a Reapert, mivel ugye itt ezért kicsit nehezebb. Körülbelül hát igen, csak az egy oldala van a mainnek, a natural felől, ahonnan fel tud ugrálni. Ez pedig nem a legjobb pozíciót ugye a két hatchery között a Reapereknek. Elég könnyen csapdába esik az a Reaper ott a Lingek, illetve a Queenek között. Robbie G ügyesen skippelte is a Reapereket, elkezdte a Command Centert, majd most egy második barakkot már. És most jön 2 Marinnal. Szerintem egy-két drone killt itt össze is tud talán szedni. Ugye lejön a Queen 1-ből. Ja, a második drone kill is meg lesz talán. És megvan a második kill is. Hát az a 2 Marin már nagyon megérte az árát. Az egyik még szépen talán haza is tud futni, így van. Robbie G és a meta. Igen. Elég jó az. Egy Marinért 2 drone ilyen korán, az eléggé megérte. Hát az nagyon megérte, nem csak a miningja, hanem alapból is az 50 minerált a 100-ra. Trédelni az jó biznisz. Olyat én is csinálok, hogy... Valóban, meg a worker előnyt is egy kicsit leszabta az Agnél, ami azért elég jó. Így van. Közben készül a Factory, valószínűleg megint ugyanez a build lesz, csak ezúttal a Reapereket skippelve ugye a mapból kifolyólag. Így van. Mivel itt nem nagyon lehet őket kihasználni, inkább ezt a gázt, amit a Reaperekbe ölt volna, korábbi Factory-ra költötte. Igen, Robbie és valószínűleg hamarabb jön a Stimpek és a medivekek is. Így van. Érkezik viszont is, nem ugye? tudom, hogy nem lesz-e így kevesebb a Marin azokban a medivekekben. Bár addigra 16 talán kijön azért. Mármint, hogy nincs reaktor a barakkon? Vagy Hát hogy... nincs reaktor a barakkon, igen. meg ugye nincs annyi időd legyártani a marinokat, mint amúgy lenne, amikor elköltesz 150 gázt még, és ezért az visszaveti a Factory-nak, meg a
a timingját. Így van. Ami érdekes még tényleg, hogy Robbie G mind a két meccsbe skippelte a Hellionokat. Ugye Sasha nagyon vár a Hellionokra, tehát ugye a Roach Warren, illetve a két Evo és a Queen Block is arra utal, hogy ő a szokásos Hellion játékot várja. Nagyon-nagyon-nagyon messze járunk itt a Hellionoktól. Terve se voltak, sincsenek. Ugye jön megint az első két merivek, és ez egy tökéletes timing, mert a Steam pontosan elkészül, amikor a két merivek oda fog érni az Zerg bázisához. Két teli merivek. Ez így nagyon ki van számolva ez a build order. És ugye meglátjuk, hogy mennyi Roach lesz Sasha-nál. Persze egyébként harmadikat rak, tehát nem akar itt Szerintem megint kevés kell lesz egy kicsit az a Roach, amit portni fog Sasha, és már nem sokára indul is a támadás, kész a két merivek. Szerintem, hogyha most elindul lassan Robbie, akkor a skipnek is pont kész lesz, mire odaér. És elég szorú timing, 8-11-nél elindul a két merivek, és nincsen nagyon unitja a Sasha-nak, tehát igazából nincs semmi unit, 4 darab Queen-je van és ennyi unit. Most érkezik az első Roach. 5 darab Roach. Hát az két meriveket. Igazából talán most Sasha-nak figyelni kell, hogy a mainre érkezik az a két drop, de egyelőre még nem látja, most látja majd meg. Talán itt ezt az Overlordot is lelövi most, és lesz egy csinos kis szuplálok, és nem tud most több dropot csinálni. Igen, a 10 érkezik még, úgyhogy szerintem az elegendő lesz, hogy ezt a támadást megfogja. Jó, szép a merivek micro, nagyon szép, itt el fognak ezek a rócsok esni, és ezért, hogyha külön jön ki az utánpótlás, akkor le fogja azokat a rócsokok is lövöldözni szerintem Robbie G minden esetre, hogy elég sok kárt okoz. Lelövi azt a Queen-t még, ezeket a rócsokat is megöli szerintem, mert itt már inkább fölkapja és elmegy, nem akar több marit veszíteni. Igen, ez nagyon jó volt itt Robbie G-nek. És szépen is le is hozza azokat a marinokat. Körülbelül egy merivek. Takarítani teljesen jó álmos Robbie G. Indul a harmadikra egy másik drop. Igazából, hogyha megnézzük, azért nem volt rossz ez a hold igazából Sasha-tól, tehát pont jókor jöttek ki ezek a rócsok. Az ekonomiában nem tudott kárt tenni Robbie G. Hát az armiában egy kis kárt tett, de az annyira talán nem jelentős. Tehát még ő sem áll azért hosszú, sőt egész jól van azért a játékban. Viszont most azon fog múlni a továbbiakban, hogy tudja ezeket a dropokat fogni, minél kevesebb veszteséggel. Viszont a harmadikon itt pártolja azért most meghalt. Igen, és most multitasket láthatjuk most Robbie G-nek. Igen. Ilyen is droppol. Elég jó, hát most egy szupládok, és átvette Robbie G a worker leadet. Ami azért nem előnyös, hogy az Zerggel játszik valaki, vagy a Terrának van több workere. Így van, viszont ugye Sasha-nak már 1/1-esek a rócsai. Nincs neki olyan, de nagyon sok egyelőre. De talán egy pushot meg fog próbálni. Igen, és folyamatosan veszi a rócsokat, tehát ez itt egy roach push lesz. Na nézzük, hogy Robbie G ezzel mit tud kezdeni. Egyelőre ugye nem látja, itt vannak a mapon a medévekek, de nem látja, hogy itt ebből egy olni lesz. Egyébként érdekes, hogy nincs link speed, azért, illetve lingek, ez mellé pusolni. Ezt itt biztosan be fogja tudni törni Sasha, és nem tudom, hogy Robbie G ezt mivel fogja tudni megfogni egyelőre. Igen, elég sok rócs itt, és elég kevés armia van Robbie G-nek otthon, úgyhogy ez jó pár SC-re, vagy a játékban fog kerülni neki. Igen, és a harmadikjánál ott van Robbie G egy droppalt Sasha-nak. Igen, a Sasha kitakarítja, és jönnek több rócsok, és rengeteg SC-t el fog most veszíteni Robbie G. Szám szerint 30-ot volt már eddig. Igen, ez elég hatalmas előre tett Sasha a játékban, és talán be is tudja fejezni a játékot. Nagyon a marinot. Valószínűleg az utánfordulásra lesz, itt már ezt nem fogja tudni Robbie G megfogni a Siege-nak ellenére sem. A naturát mindenképpen fel kell adnia. Igen, most kijött néhány Marauder, illetve ugye, ahogy mondtad, ez a Siege-nak is, de a naturál megint rengeteg SCV fog meghalni. És már 45 SCV halt meg, úgyhogy valószínűleg Sasha ki tud egyenlíteni ebben a meccsbe. Ezzel a jól sikerült roach push-sal. Lehet, hogy Freeman-nel beszélgettek, hogy mi az igazi Zerg meta. How to play Zerg. How to play Zerg. Press R. D into R. Very nice build. És nem nagyon láttam, hogy Robbie G hogy jön vissza. A játékot valószínűleg Sasha nyerte dupla annyi supply-on, mint Robbie G. A worker supply Robbie-nek 16, az 57 lesz Sasha-nál, ami egy elég jelentős különbség, és hát nem igazán látom, hogy mivel tudná ebben a játékban visszajönni Robbie G. Tehát ilyen masszív turtle-lel, siege tankokkal, 3 bázison esetleg ki tudja húzni.
Nem látom ennek túl sok realitását. Nem, és látom, ugye... most a backdoorhoz megy Sasha, nagyon jól csinálja. Robbie G nagyon sok maraudert hoz a rócsok ellen, de közben Sasha okosan, nagyon-nagyon okosan elkezd mutákat venni. Amik nagyon kellemetlenek lesznek. A backdoort még szépen azért leszedi Sasha. Elég kevés marinja van Robbie G-nek, turetek sehol, és nincs is igazából pénze most turetekre a Robbie G-nek. Meg igazából nagyon... Igen, itt valamit nagyon miracle-nek kell történnie, hogy Robbie G ezt a meccset vissza tudja hozni. Hát látjuk, hogy kétszer akar supply is Xashának. Most jön egy Doom Drop-nak nevezhető. Igen, hát majdnem háromszor annyi worker supply, és dupla akkor a supply, azért ezt még proposszal se lehetne megnyerni. Igen, és érkeznek az első muták is. Robbie G látja is a rócsokat, nem tudod bedroppolni. És a muták elmennek hát majd. Szerintem, amint meglátja a mutákat, ki is fog lépni a játékban. Valószínű, ugye töret sincs egyelőre. Hát van ugyan pár marin, mint a naturálon, de 5 marinnal, ennyi mutát nem lehet azért. Szerintem Robbie G most igen, ahogy mondod, ki fog lépni. Az 5 marin nem hiszem, hogy elegendő lesz, így a Sasha tudja is, hogy erre nyugodtan rámehet. És igen, ez nem sok, ezzel nem tud itt mit kezdeni, Robbie G nem tud beállni a naturálon. Igen, ott van rengeteg rócs van még. Igen, ezt a játékot szépen megnyerte Sasha. Igen, ez jó volt, a róccsal meg tudta fogni ezt a 2 merivekes agresszív dropot, és utána rengeteg rócsa lett. Beleszedjük akár egy oldalnak is. GG. Hoppá! Jól indul a mérkőzés. Rögtön 1-1. Pillanat, és kreáltak meg először a mapot, aztán belépek és mindjárt jövök vissza. Jó.